Action! Tehát akkor nem. A lábmunkaszkedés. Igen, viszont minden, ami fönt, az le. Jó. Na, szólja mehet. Mehet? Mehet. Zseniális! Király! Zseniális! Az idő rohan, velem is a rúl szalad. Ezért most látszik egy világföld a szemem alatt. Megnézzük meg. Arra majd? Erre! Mehet? Le bal, le jobb. Tehát, hogy le bal, le bal. Igen! Ez a Igen, indul. Már ugyanaz van. Nagyon kemény lesz.